A szezonális szénanátha az egyik leggyakrabban előforduló allergiás megbetegedés. A napos meleg időben egyre erősödnek egyes növények pollenszórásai. Jelenleg a csalánfélék dominálnak, de kiszűrhetőek a levegőből a pázsit, az útifű, a libatop, a hárs és a kenderfélék is. Mindemellett ugyan kis számban, de megjelent már a parlagfű virágpora is. Most még nem mondhatjuk azt, hogy a parlagfű szezon intenzíven beindult volna, hiszen csak egy-két darabot találunk köbméteránként a levegőben. Ez azt jelenti, hogy a legmagasabb érték múlt héten csütörtökön 4 darab volt. Akik viszont érzékenyek a parlagfűre, azoknak mindenképpen javasolom azt, hogyha szükséges, akkor kezdjék el a szezonális gyógyszereiket szedni, hiszen ezeknek idő kell ahhoz, hogy a hatásukat kifejtsék. A pollenterhelést a tartós esős időszakok átmenetileg visszavethetik, de a záporok, zivatarok csak rövid időre tisztítják meg a levegőt. A szezon tetőzése az előző évek tapasztalatai alapján augusztus végén, szeptember elején várható majd. A főosztályvezető arra is kitért, hogyan tudnak pontos adatokkal szolgálni. Gyakorlatilag itt nálunk a Derkovics-fal soron működik egy úgynevezett pollencsapda, ami meghatározott sebességgel forog és beszívja a levegőt. Ebben a pollencsapdában egy ragasztó szallag található, ami megadott sebességgel forog. Ezen a ragasztó szallagon megragadnak a pollenek, ezt később a munkatársaim megfestik, és az egyes növény pollenjeit felismerve matematikai számítások segítségével visszaszámolják, hogy egy-egy pollenból hány darab található köbméterenként. A kifejlett parlagfű terjedése ellen leghatékonyabban felmagzása előtt bimbos vagy virágos állapotban végzett kaszálással lehet védekezni. A parlagfű pollenriasztási rendszer térképes előrejelzése idén is segíti az allergiásokat, amivel könnyebben felkészülhetnek a várható tünetekre, azok kezelésére. Ha az elkövetkezendő hetekben gyakran tüsszög, viszket az orra, orrfolyása van, vagy éppen vörös és könnyes a szeme, érdemes felkeresnie házi orvosát.